6 times we are told that he dies as the payment for our sins. 6-szor említi ez az ige szakasz, hogy a mi bűneinkért Jézus fizeti meg az árat. Not long ago I was handing out literature, gospel literature at Keleti. Röviddel ezelőtt ilyen evangéliumi kis traktátusokat osztogattam a Keletinél. And I talked with a young man who made a very interesting statement. Beszélgettem egy fiatal emberrel, aki egy nagyon érdekeset mondott nekem. He said to me, I don't sin. Azt mondta nekem, hogy én egyáltalán nem követek el bűnöket. He said, I've never sinned. Soha nem követtem el egyet sem. I said, are you sure? Azt kérdeztem tőle, hogy tényleg biztos vagy ebben? He said, absolutely. Hát persze, természetesen válaszolta. I said, you've never failed to do something you should have done? Soha nem volt olyan, hogy valamit meg kellett volna tenned, de te nem tudtad megtenni? You've never done something that you wish you hadn't done? És megtettél valamit, amit bárcsak nem tettél volna meg? You've never disappointed anyone? Soha nem okoztál senkinek csalódást? He said, no, never. Nem, én soha. I said, are you sure? Kérdeztem, tényleg biztos vagy ebben? He said, yes, I'm sure. I've never sinned. Igen, teljességgel bizonyos vagyok abban, hogy én soha nem követtem el egyetlen bűnt sem, válaszoltam. I said, how do you know? És kérdeztem, honnan tudod? He said, if I sinned, I would know it. I would feel it. Azt mondta, hogy ha bűnt követnék el, azt én érezném, és pontosan tudnám. I said, really? És kérdeztem, tényleg? And I explained this to him. És akkor elmagyaráztam valamit neki. One of the ways that the Bible explains sin is as a disease. A Biblia egyik leírása a bűnnel kapcsolatban a betegség. Specifically, the disease of leprosy. Kifejezetten a lepra, mint betegség. And one of the horrifying characteristics of leprosy is this. És az egyik leginkább megdöbbentő vagy rémisztő jellemzője a leprának, the disease kills our ability to feel pain. Hogy ez a betegség teljesen eltompítja, kiírtja belőlünk a fájdalom érzetét. Nem érzünk fájdalmat. And that's why our limbs rot and fall off. Ezért az ujjaink elrohadnak és lehullanak. Because there's no pain to warn us that we are in danger. Mert nincsen, nem figyelmeztet bennünket semmi fájdalom, hogy valami baj van. And this is one of the pictures that the Bible gives us of sin. És így írja le az egyik képe a Bibliában a bűnnek ez. It's a disease. Ez egy betegség, olyan, mint a betegség. And it makes us morally numb. És erkölcsi értelemben érzéketlenné tesz bennünket. We don't even feel it when we sin. Nem érzékeljük, amikor bűnt követünk el egyáltalán. Do you think a murderer thinks that he's committing murder? Gondoljátok, hogy egy gyilkos tudja, hogy gyilkol, vagy elismeri? Often not. Elég gyakran nem. He thinks it's justified. Igazolja magát valahogy. Or he thinks it really doesn't matter. Vagy úgy gondolja, hogy ez az egész nem ér egy szót se ez a dolog. The disease of sin makes us morally numb. És a bűnnek a betegsége érzéketlenné tesz bennünket erkölcsi értelemben. There are 3 things we need to know about this disease called sin. 3 dolgot kell tudnunk a bűnről, ami olyan, mint a betegség. We have it whether we feel it or not. Mindannyiunkban ott van, akár érzékeljük, érezzük, akár nem. Whether we believe it or not. Akár elhisszük ezt, akár nem. And it's killing us. És ez meggyilkol bennünket. Just like leprosy. Ugyanúgy, mint hogy a lepra. Another thing we need to know about this disease called sin is this. Egy másik dolog, amit tudnunk kell erről a betegségről, it is ridiculous to think that we can cure the disease by doing good deeds or by living a good life. És nevetséges azt gondolni, ostoba dolog azt gondolni, hogy ezt a betegséget orvosolni tudjuk azáltal, hogy jó életet élünk és jó cselekedeteket viszünk véghez. If I stood in front of you with a disease like leprosy, hogyha itt állnék és leprás lennék, itt állnék előttetek leprásan, and if you said to me, Avi, what are you doing to be healed of this disease that's killing you? és
kérdeznétek tőlem, hogy feltennétek a kérdést, hogy Abi, mit kezdesz ezzel a betegséggel, hogy meggyógyuljál, ami ugye meg fog ölni végső soron téged? What would you think if I answered you like this? Mit gondolnál, ha így válaszolnék? Well, I do good deeds. Hát én teljesen jó tetteket viszek véghez. I'm nice to everybody. Annyira kedves vagyok mindenkivel. I live a good life. Egy jó életet élek. I love everybody. Mindenkit szeretek. What would you say to me? Mit mondanál erre? You say, well, that's fine, Abby. Hát azt mondom, oké, ez rendben van, Abi. But that is no cure for a disease that's killing you. De hát ez nem gyógyszere annak a betegségnek, ami éppen meggyilkolja a testedet. The way you live has nothing to do with the fact that you're dying. Az, ahogyan élsz, semmi köze ahhoz, hogy meg fogsz halni. And no matter how many good deeds you perform, your good deeds won't heal you of a disease that's killing you. Bármennyi jó cselekedetet viszel véghez, nem fogja meggyógyítani azt a betegséget, ami megöl téged. That's what you would say to me. Hát ezt válaszolnám nekem. The third thing that we need to know about this disease called sin. A harmadik dolog, amit tudnunk kell erről a betegségről, ami a bűn, Is this. ez. We like our sickness. Mi szeretjük ezt a betegségünket. We prefer to stay sick. Inkább maradunk betegek. If it were a psychological sickness, a psychiatrist would tell us that we are psychologically in denial. Hogyha egy ilyen lelki betegségünk lenne, akkor a pszichológus azt mondaná, pszichológiai értelemben mi tagadásban élünk. We are in moral denial. We are in moral denial. Erkölcsi értelemben tagadásban élünk. We say there's nothing wrong. Azt mondjuk, hogy minden rendben van, Fine. teljesen jól vagyok, Because I like the way I live. mert valójában ragaszkodom, szeretem azt az életmódot, amit élek. And I like the sins that I hold on to. Szeretek azokban a bűnökben élni, amit magamhoz édesgetek. And I don't want anyone telling me that I have to give these up. És nem akarom azt, hogy bárki azt mondja nekem, hogy ezeket fel kell adjam. We're sick. Betegek vagyunk. We're dying of a disease called sin. És meghalunk a bűnnek a betegségében. And Jesus provided the way for us to be made spiritually well. De Jézus megnyitotta az utat, és utat biztosította számunkra, hogy szellemi értelemben jól legyünk, hogy meggyógyuljunk. How did he do that? Ezt hogy tehette? Hogy tette ezt meg? Listen again to verses 4 and 5. A 4-es, 5-ös verset olvasom újra. Pedig betegségeinket ő viselte, és fájdalmaink nehezettek rá, és mi még azt hittük, hogy Isten csapásai is útják, hogy ő veri és bünteti. Bizony, bűneinkért kapott sebeket, vétkeinkért törték össze őt, békességünk büntetését ő fizette meg, és sebei árán gyógyultunk meg. How did he make us spiritually well? Hogy tudott bennünket szellemi értelemben meggyógyítani? By bearing our griefs. Úgy, hogy a mi gyászunkat magára vette. By carrying our sorrows. Ami szomorúságunkat elhordozta. By being pierced through for our iniquities. És ami vétkeink miatt szúrták át a testét, szegezték a kereszthez. By being crushed for our transgressions. És összetörték a mi vétkeink miatt. That's what these verses say. Ezt mondja ezek a versek itt. In short, he makes it possible for us to be made spiritually well by paying the penalty that our sins deserve. Azáltal teszi lehetővé számunkra azt, hogy meggyógyulunk szellemi értelemben, hogy megfizette az árát a bűneinknek. It says in the second half of verse 5. Az 5. versnek a második részében azt mondja, The chastening for our well-being fell on him, and by his scourging we are healed. békességünk büntetését ő fizette meg, és sebei árán gyógyultunk meg. Why? Miért? Why did he do that? Miért tette ezt értünk? Why did he suffer and take our punishment upon himself? Miért szenvedett, és miért vette magára a mi büntetésünket? Because it had to be done. Mert ezt